következőkben megmutatom nektek, hogy hogyan lehet pénzt csinálni. Nagyon egyszerű. Egy bankjegy van valamelyik ötöknél, amit elkérhetek? Teljesen mindegy, hogy milyen, úgyis csak szét fogjuk tépni. Tehát, 200 forint. Ez a 200-assal mutatok valami nagyon érdekeset. Megfogom, és így összehajtom egyszer. De aztán összehajtom. Még egyszer. Még egyszer. Még egyszer. És most egy fújást kérek szépen, akkor abban a pillanatban nem lesz más a kezemben, mint egy 20 000 forintos. Most természetesen ez csak illúzió, most a fény így úgy vetül rá éppen a pénzre, hogy úgy tűnhet onnan, mintha ez valóban egy 20 000 forintos lenne. Igazából, hogyha ezt én összehajtom így, és most én fújok egyet, akkor abban a pillanatban ugye lehet látni, hogy ez valójában nem is volt másról, mint egy 200 forintos. Köszönöm szépen!